néhai botond, frazagmatográfia. A bakfitty merre fent fátytat? Fátytat mántán? Vagy vélet is? Sikamér, csukamér, hopp, hely, hopp. Fegyvert vágyva vatlanít. Ástat, baktat, andatit. Épp léctet? A tetlenit? Kamát vattat az ehetit? Mákot orta lokamin, zsilót húrtnak tokamin. Áttatnám mán a helyenen, kévaléha, s kevés a felesen. Jó napot! Jó napot, Kenon Egon nönönö. Ó, igen. Napról napra 70-kedek. Örvendek. Csak ugyan? Nézze kérem, feleslegesnek tartom a rezdülős tájképeket. Röstelem, hogy Indrobódum, Benitorum, de nyámnyilagos szempontok alapján nékemet is jobbnak gondolnám, ha egy-kettőre falba hasadnánk. Ó, nem, kérem már én érzem magam híból recsegőnek. Abból váltam, szembe megyek magával és szorgalmazom a forgalmakat. Nos, akkor talán egy kis cipőfinomítót? Ó, nem, köszönöm. Otthon már készenlétből, ékszermértől. Ez esetben szeretném fájópontúvá helyezni a dedikált mákon tükkelyemet. Hogy merészelim! Tudja mit? Kérem? Szopja ki a táblázatot. Maga meg vásson meg egy másikat. Maga meg vesse meg egy házsornit. Én kértem a gyöngytyúkot. Nekem soha nem is adtak gyöngytyúkot. Hová tűnt a gyöngytyúk? Pedig még résen is voltam. Mégis hogy téveszthetted szem elől a gyöngytyúkot? Nem tudom. Tegnap este még látták őt. Elvileg a Poméziő kávéházban iszogatott egy jól megtermett makákót. A gyöngytyúkot? A Poméziőben? Igen, ott ült lent egy kanapén, tiszta sár volt. Még mondtam is magamnak, ez sáros, hát te szent ég. Mi? Ismered a gyöngytyúkot? Persze, de csak rézsútosan. Penicillinként is? Á, dehogy. Akkor mindegy. Vigyázz magadra, flótás, tele van a város zagyvasággal.